Hát mit csinálunk? Lukas Balázs, és itten építsük a medencét. Jó. Téged? Később. Később. Na, mondjál te is valamit. Hogy hívnak, és mit csinálunk? Zató Lórand, építsük a medencét. Jó. Johan Tajerling. Újraépítsük a csiszát. Na. Kis Róbert, lássuk a földet. Jó. Most jöhet? Lapátolunk, Bartok János. Úgy. Mit csinálunk? Fradi. Hogy hívnak, és mit csinálunk? Hogy mit csinálunk itt? Hogy mit csinálunk? Csináljuk építsük a jövőt. Jó. Lapáttal. Jó. A lényeg benne az. Na. Neveteket, és mit csinálunk? Építsük a Csiszar medencét vissza, már távot anyagolva. És a nevedet is? Csaba Ferenc. Téged? Antal János. Építsük a Jövő. amit kell. Jó. Jó, volt. Te is voltál ma? Na, a nevét kérem, és mit csinálunk? Saci vagyok. És mit csinálunk? Csiszár úr. Mit csinálunk? Amit el nem végeztek. Jó. Azt csináljuk. Dacó Levente vagyok, és azért jöttem ide, hogy építsem a gyerekeknek egy szebb jövőt, a magyar jövőt. Jó, köszönjük. Úr vagyok, kicsit el vagyok fáradva, de kellemes ez a fáradtság. Csiszárfürdőről akarunk újra élvezhető fürdőt csinálni.